Kérdések mind inkább az északi vagy a középső területekre mentek. És hát azt is mutatják a felmérések, hogy Szlovákiában jelentős eltérés van a városi és a falusi iskolák között, márpedig mi a felvidéki magyarok többségében falusi iskolában működünk. Tehát ezeket érzem ilyen. Tehát talán azt mondanám, hogy szerintem a szlovákia-magyar iskolának, ahova bármelyikük önök jártak, nincsenek olyan különösen súlyos problémái összevetve szlovák iskolával. Sokkal inkább a társadalmi környezet, a közeg, a gazdasági közeg, a politikai közeg, a szociális közeg. Tehát én ezt látom problémáknak. Talán a problémák többsége az iskolán kívül van. De természetesen, hogy beszivárog az iskolába. Rendben. Köszönöm szépen a válaszokat. Többször is megemlítődött itt az, hogy nincs finanszírozás, hogy a kisiskolák ugye valamilyen készségek átadására képtelenek, és maga ugye a tanárképzés kapcsán is az merül fel, hogy ezek az új tanárok képtelenek átadni a tudást a diákoknak a nem megfelelő oktatásuk révén. Ezért azt szeretném megkérdezni, hogy mik ezek a készségek önök szerint, amikkel egy mai fiatalnak rendelkeznie kellene ahhoz, hogy sikeres legyen az életben? Tehát mik a legfontosabbak? Ez a lexikális tudás, vagy inkább valami más? Azzal kezdted, Feri, hogy átadni a tudást. Nekem ezzel mindig gondom van, mert én 30 akárhány 4-5 évvel ezelőtt diplomáztam a Safarik Egyetemen, és azóta vagyok az iskola rendszerben tanárként, igazgatóhelyettesként, igazgatóként. Megtanítottam is mellette nagyon sokáig, most mint igazgatóként kevés. De egy biztos, hogy az, hogy tudás átadás, szerintem én semmilyen tudásomat soha nem adtam át senkinek. Tehát tanárnak nem az a dolga, hogy a saját tudását kivegye a fejéből is átadja, hanem vezesse a kisdiákot, nagydiákot, akármilyen diákot, amilyen éppen diákja van, hogy az a diák is meg tudja szerezni magának a tudást. És tudást, illetve készségek, képességek, szerintem vannak nyilván új készségek és képességek, amire a 21. századra föl kell készíteni a gyereket. Tudjuk-e, hogy mire kell fölkészíteni pontosan? Azt nem tudom, azt lehet, hogy majd Attila jobban elmondja nekünk. De minden esetre meg kell tanítani, tanulni a gyerekeket. Tehát amikor bekerül az iskolarendszerbe, a maga szintjén, kiselsősként, ahogy halad tovább, akkor mindig a megfelelő szinten meg kell tanítani a gyereket tanulni, mert bizony nem olyan magától értetődő és egyértelmű ez. Különösen akkor tapasztaljuk, amikor vidékről bejönnek a gimnáziumba egy-két-három olyan vidéki iskolából, ahol mindig ugyanaz ismétlődik, vagy sok vidéki iskolában, hogy látjuk, hogy a gyerekek nem tudnak tanulni, nem tudják, hogy hogyan fogjanak hozzá, nem tanulnak rendszeresen, tehát igazából nem voltak erre szokatva és megtanítva. Meg kell tehát őket tanítani, tanulni, logikusan gondolkodni, fejleszteni a nyelvi készségeiket, képességeiket nyilván, a természettudományos, az olvasási, szövegértési, és akkor ugyanolyan fontos ez az érzelmi intelligenciájuk fejlesztése is szerintem, hogy egy váljanak a közösség tagjává, akár az alapiskola, akár akik hozzánk bejönnek gimnáziumba, a közösség tagjává, és együtt éljünk, együtt fejlesztjük a közösséget, mindenki otthon érezze magát benne. Lássák a diákok, fejlődjön az önértékelésük például. Tudják azt, hogy mi az, amit tudok, mi az, amit nem tudok, hova szeretnék fejlődni, mi az, ami érdekel, mi az, ami nem érdekel, merre szeretnék menni a jövőbe. Ehhez kell segíteni a tanároknak, hogy a gyerek ezt felfedezze magában, és ebben segíteni, hogy a kiválasztott útján haladjon. Röviden ennyi. Én úgy látom ezt a kérdést, hogy ami a nagy kihívás, hogy több száz éve, 300-400 éve az iskolának egy elég világos küldetése volt,
voltak ilyen kész ismeret csomagok, és ezeket kellett átadni. Ugye az a közoktatás, amit ma működtetünk, az igaziból így a ipari forradalom idején a munkásokat, meg a hivatalnokokat volt hivatott képezni, egy olyan világba, ahol nagyon lassú volt a fejlődés. Tehát 10-20-30-40 évig alig változott valami. Most egy olyan világ van, ahol ezek a készcsomagok semmit nem érnek, mert ugye az ember, amit megtanul és leérettségizik belőle, egy-két év múlva a körülötte teljesen megváltozik a világ. Gondolta volna-e valaki, ugye itt fiatalok vannak és középkorúak, a középkorúak mondjuk 20-30 éve gondolták volna, hogy így fogunk élni, hogy nem tudom én, interneten fogunk vásárolni, meg okos kütyüjeink lesznek, meg okos tévénk, meg... Tehát, hogy teljesen megváltozott az élet, és erre a változás, én azt gondolom, hogy azok a készségek, amit Feri kérdezett, hogy milyen készségeket kell megtanulni, azt ebbe a változó világba eligazodni, élni, működni, lenni, tehát kompetensnek lenni, ugye gyakran ezt a kompetencia szót használjuk, ami kompetencia térképen, az ismeret az csak egy szelet. Ugye én amikor iskolába jártam, az nem tegnap volt, például nem nagyon beszéltek arról, hogy az, amit tanulunk, azt hogy fogjuk használni, hol fogjuk használni, milyen helyzetekben, mert egy lassabb világban ugye ez kialakult. Tehát én azt gondolom, hogy a legfontosabb készségek, amik ilyen kihívások, hogy egyszerűen eligazodni. Például az, amit régen tudásnak hívtunk, és tudás átadás szót használt Feri, ugye ezek a kész csomagok voltak, amit állt valaki a katedrán, ültek szembe a diákok, én tudtam, önök nem, és akkor egy év alatt átadtam, és önök elvitték haza. Ma ezeket, amit tudásnak, és amit én pedagógus voltam, ezt két perc alatt kikeresik az interneten. De így is, meg úgy is. Lezuhant a repülő, nem zuhant le. Lelőtték, elsüllyedt, nem. Tehát, hogy már az első dolog, hogy az információkkal dolgozni, hogy az információkat értelmezni, értékelni, milyen forrásból. Tehát, hogy például ez az információkkal való munka, ez egy nagyon komoly készség. És itt jelzem, itt van egy tévedés a fiatalokban, azzal, hogy ezen a kütyűn egy pillanat alatt kikeresik az információt, sokan ezt úgy transformálják, hogy ők ezt tudják. Ők ezt nem tudják, ők egy információhoz jutottak, amivel kell dolgozni. Tehát én azt gondolom, hogy egyik legfontosabb készség az az információkkal való munka. Megszerzés, osztályozás, kategorizáció. Ehhez szinte ilyen szorosan kapcsolódik a kritikai gondolkodás. Tehát, hogy az az információ mit mond? Tudok ebbe tisztán látni? Ugye olyan világban vagyunk én, ha most bekapcsolom a tévét, nem mondom, hogy melyik adást, vagy fogom az újságot, akkor csupa manipulációnak vagyunk kitéve. Tehát azt gondolom, hogy nagyon fontos az a gondolkodás, hogy tudok-e kiigazodni. A harmadik ilyen nagyon fontos dolog, amit igazgatónő mondott, hogy pontosan azért, mert ezek a kész tudáscsomagok összeomlottak, folyamatos a kihívás, rengeteg az információ, ezért ez az élethosszig tartó tanulás. Tehát, hogy képes legyek újra tanulni, megújítani a tanulásomat. Tehát ez a jó pap holtig tanul, ez régen egy ilyen mondás volt, egy bölcs mondás, ma azt gondolom, hogy egy kornak a kihívása, hogy e fele kell menni. Az igazgatóasszonytól láttam ilyen ellenkező reakciókat, tehát megadnám esetleg a viszont választ lehetőséget, és utána természetesen Attilának is. Egyetértek azzal, amit mondasz, Attila, hogy információfeldolgozás, stb. Kikeresi a kütyűn, nem tudom mit, de azért, amikor egy középiskolás leérettségizik, akkor csak nem a leérettségizik, akkor az a tudás egy jó alapú, egy alapos tudása kell, hogy legyen annak a diáknak, amire aztán épít majd az egyetemen, főiskolán, munkába, bárhol. Tehát amikor azt tapasztaljuk, hogy visszajönnek a diákjaink, akár az egyetem első vagy második évében is azt mondja, hogy tanárnő, olyan hálás vagyok, mert most éppen a Safarik Egyetem ilyen-olyan, amolyan szakán tanulok, és... A 100-an jelentkeztünk, 15-öt vettek fel, és ketten jelentkeztünk a barátnőm, és az 5. és a 8. helyen bejutottunk, és nagyon jó az a tudás, nagyon jó alaptudást kaptunk, és tudunk rá építeni, és mi tanítjuk a többieket, meg csak én tudom, meg a Posta utcai diák tudja, aki Kassai Posta utcai gimiből jött,
és a többi, azért igenis akkor kezdik el értékelni azt a tudást, amit ők a gimnáziumi évek alatt magukba szívtak és megszereztek. Amikor visszajönnek a friss diplomás, például orvosaink, nem tudom miért, de elég gyakran ők visszajönnek és megköszönik azt a tudást, amit biológiából, kémiából, sőt matematikából megszereztek, és eljönnek a tanároknak, azt mondja, hogy köszönöm szépen. Volt mire építenem, sokkal könnyebb volt így elkezdeni az egyetemet is folytatni, és könnyebb volt megszerezni a diplomát, mert egy nagyon jó tudásalapot kaptam. Tehát én azt gondolom, hogy a készségek, képességek, oké, igenis kell egy tárgyi tudás is ahhoz, hogy például, ha most az orvosokat említettem, akár egy sikeres orvosi tanulmányokat folytassanak példaként. Nincs ebbe vita köztünk, egyetértünk. Azok, akik ezt másképp gondolják, azok azt hiszik, hogy a készséget azt szembe kell állítani a tudással. Azt nem kell szembeállítani, ugye, hanem az van, hogy amikor én kompetens vagyok, akkor vannak ismereteim, és ezeket az ismereteket tudom alkalmazni, és ugye van még a kompetenciának egy harmadik területe, és ez az attitűd, az a viszonyulásom, hogy akarom, nem akarom, mennyire akarom. A gond inkább abban van, tehát nem ebben van a gond abban van, hogy elég sokáig volt úgy az oktatás, hogy ezeket a kész csomagokat, ezeket a pedagógus inkább átadta, és a diák szerepe az volt ez az átvétel. Tehát ez az, ami ma például nem működik. Aztán a másik dolog, hogyha gyönge az oktatásba a differenciálás, akkor mindenki ugyanazt kapja. Aztán már csak memória kérdése, hogy mennyit jegyzek meg belőle, és a következő órán hogy tudok lefelelni. Itt igazgatónő mondta az orvosit. De nagyon sokáig működtettünk olyan oktatási rendszert, hogy a orvosira, aki megy, ugye annak biológia, kémia, azt hiszem, hogy a húzótantárgyak, de ugyanazt tanulta az is, aki mondjuk gépészmérnöknek ment. Tehát, hogy egy alacsony differenciáció mellett, tehát itt, ami például a kihívás az, hogy hogyan tudjuk differenciálni az oktatást, hogyan tudjuk, ugye ma ezt úgy hívják, hogy személyre szabni, hogyan tudunk olyan környezetet kialakítani, hogy az a kislány, aki orvosira megy, az a kémiába, biológiába, aki jogra megy, az nem tudom én a történelembe, meg mi tartozik oda. Tehát, hogy ez a differenciálás, és azt gondolom, hogy a készségek, meg az ismeret, tehát ha nincsen ismeret, akkor nincs készség. A készség az tulajdonképpen az ismeretnek a hasznos alkalmazása. Csak gondoljanak vissza önök is, mennyi mindent tanultunk, aminek az iskolában soha nem kipróbáltuk ki a hasznos részét. Inkább lediktálták, leírtuk, lefeleltünk belőle. Nem tudom, hogy önök olyan iskolába jártak, én olyanba. Milyen keveset kísérleteztünk. Milyen kevésszer engedték meg, hogy tévedhessünk, hogy a pedagógus elengedett egy úton, és hogy nézett minket, és mosolyog, hogy aha, ez rossz út. Sokkal egyszerűbb az az oktatás, ahol én kiállok, és megmondom, hogy ez az igazság. Tehát, hogy ezek azok a kihívások, vagy ezek azok a mozgások most az oktatásban, hogy tudjuk azt a merev, eléggé tanár, tanítóközpontú, tananyagközpontú, készcsomagokat átadó iskolát, egy ilyen személyre szabott, hogy mindenki azt kapja, ami lehetőleg előre viszi őt. Köszönöm szépen, az igazgató azt, hogy még jelzett egy viszontválasz szikéremet, és majd természetesen Attilának is megadjuk. Csak egy mondattal. Tehát ezt a differenciálást mi a gimnáziumban úgy oldottuk meg, hogy harmadik vagy negyedikbe fakultációkat alakítottunk ki, ahol négyféle fakultáció van, biológia, kémia, matematika, informatika, fizika, művészeti tantárgyak, és aztán a humán tantárgyak, tehát biológia, illetve történelem és földrajz. Tehát ott már harmadik elején kiválasztatja a gyerek azt, hogy mire helyezi a hangsúlyt, miből akar érettségizni, és milyen pályán szeretne tovább, és akkor nagyon intenzíven ráállhat azokra a tantárgyakra. Nincs ebbe vita, rendben van ez így. Ugye az is egy kérdés, hogy az oktatásnak melyik szintjéről beszélünk. Igazgatóasszony már a gimnáziumról beszélt, de hát a gyerek elsőbe kezd, sőt óvodában, most már ugye kötelező óvodalátogatással. Természetes, hogy ahogy az a diák, az a tanuló halad, és abba a korba ér, amiről beszéltél,
ott jó, ha már van egy jövőképe, ugye, és már van valami sejtelme arról, hogy hova szeretne menni. De az alapozó szakaszban, mondjuk az alapiskolában, ott nagyon fontos az, hogy ne mindenkinek azt a kész csomagokat adjuk, és erőtessük rá. Tehát én azt gondolom, hogy talán a legnagyobb kihívás az az, hogy a közoktatásnak a keretei belül, ugye, mert azért még mindig csak arról a közoktatásról beszélünk, ahol 15, 20, 30, 40 gyerek van egy osztályban. 40 érdekkel, 40 igényel, 40 elvárással, 40 nézettel, hogy mit vár az iskolától. Tehát ilyen módon ugye ezeket az igényeket kielégíteni, itt jön az, hogy az egyénnek a felelősség, ugye ez is egy kompetencia. Mit kell átalakítani? Azt, hogy a sorsomé én vagyok a felelős. Tehát azt az attitűdöt, hogy nem a tanár felelős az én sikereimért és az én életemért, és a tanárnak meg azt gondolom, hogy az a megváltozott feladat, hogy ebben a közoktatásban ennek a 20-30-40 gyereknek mennyi ereje, mennyi ideje, mennyi képessége, mennyi segítője van arra, hogy valamilyen módon vezesse. Ugye ma már a szakirodalom ezt úgy mondja, hogy a tanító helyett ilyen tanulásvezető, tanulásszervező. Tehát, hogy a pedagógusnak az a dolga, hogy olyan érdekes tanulási környezeteket alakítson ki, ahol mindenki valamilyen módon be tud kapcsolódni, és mindenki önmagához képest, az igényeihez képest tud haladni. Ez egyébként ezt így nagyon könnyű elmondani, meg könnyű ezt olvasni, ezt a gyakorlatban megcsinálni nagyon nehéz, de hát most dolgozik rajta, ugye egy fél ország ezen dolgozik, hogy ezeket a falakat ledöntsük. Rendben, köszönöm szépen, tehát hogy itt azt vettem észre, hogy az előző beszélgetés során még akarva akaratlanul is, de többször is ez a poroszos, vagy inkább ez az újabb fajta oktatásnak a szembeállítása került már szóba. Az lenne igazából a kérdésem, hogy önök méket tartanák igazából ildomosnak, tehát ezt a tradicionális poroszos oktatást, ezt az újfajta mondjuk választható tantárgyas, mondjuk azt, hogy amerikai fajtát, hogy ott van ez leginkább elterjedve, vagy esetleg valamilyen középutat. És még egy ilyen kiegészítő kérdésem is lenne önökhöz, hogy van-e igazából olyan oktatási modell a világon, ami tényleg sikeres? Köszönöm. Tényleg sikeres? Mit nevezünk sikernek? Jó, nevezhetjük szerintem sikernek azt, hogy a tanárok és a diákok is, sőt az egész társadalom meg van elégedve az oktatási teljesítményével, és nem folyik az a csapból, hogy miért ilyen rossz, és miért, hogyan is kellene ezen változtatni. Szerintem azt nevezhetjük sikernek. Nyilván az is egy sikernek az egyik mérő eszköz, hogy ezek után hogyan teljesítenek majd nemzetközi felmérésekben, milyen az országnak a gazdasági társadalmi helyzete. Tehát ilyen szempontból kérdezném. Jó, nemzetközi felmérések. Tehát nem tudom, hogy itt a PISA-ra gondolsz-e, mert folyamatosan azt igen, halljuk és olvassuk. Úgy a magyar médiában, mint a szlovák médiában is, milyen borzasztó, hogy a szlovák és a magyar diákság hogy teljesít a PISA felmérésekbe. Ahol ugye olvasási készségek, természettudományi készségek, matematikai készségeket mérnek fel. Most ha megnézzük a PISA felmérések eredményeit, Attila, ugye jól tudom, hogy a távol-keleti országok teljesítenek a legjobban, tehát és azt hiszem, hogy még a legutóbbi felmérésnél talán még Finnország bejutott a 10. helyre. Most akkor ezeknél az úgynevezett sikere, tehát a PISA-ban sikeres országoknál melyik típus van, milyen tanítási típus van? Poroszos, vagy a másik a tantárgyválasztós, vagy amerikai stílus, vagy nem tudom. Én nem tudom, hogy ott hogyan folyik az oktatás, lehet, hogy Attila majd elmondja. De meg egyáltalán mit értesz te poroszos oktatás alatt? Szerintem az pont, hogy az igazgató úr az előbb már viszonylag definiáltat, amikor a tanár ugye átadja ezt a tudást, és nem egy ilyen mentorként, nem egy ilyen kiváló szóval, nem tanításszervezőként működik, és a diákok igazából a középiskola folyamán, mivel főképp az eddigi beszélgetésünk folyamán arról beszéltünk, tehát a diákokat megpróbálják megtanítani, vagy megpróbálják igazából átadni nekik a társadalomnak mondjuk a széles spektrumairól szóló tudást, kezdve a reáltantárgyaktól a humán tantárgyakig. Jó, hát akkor most a Márai egy poroszos volt? Neked? Én most is emleges vagyok. Szerintem ez nem olyan egyszerű, a poroszosok, nem tudom, tehát így ezt a definíciót én nem, ne haragudj, de nem igazán tudom értelmezni, szerintem már régen nincs igazából
úgy 100% poroszos iskola, hogy ez a klasszikus poroszos iskolák értelme van. Az amerikai stílus, amit te itt mondtál, hogy 4-5 tantárgy, nekem azzal sincsen semmilyen a tapasztalatom, mert én amerikai iskolában nem jártam, nem voltam, nem tanítottam, nem tudom én. Olyan tapasztalatom van, amikor visszajönnek a diákjaink, akik kint vannak Angliába, Írországba és Amerikába, anyagy Isten, egy pár hónapot, fél évet eltöltenek, vagy egy évet, visszajönnek, és akkor kevesebbet tudnak, mint mikor elmentek. Tehát ez a közvetlen tapasztalatom. És akkor be kell hozniuk mindazt, ami nekik kimaradt. A poroszos szerintem már régen nem az, amit hagyományos poroszos iskola stílus nevén gondolunk. Úgyhogy szerintem mindenből ki kell venni a legjobbat, és az, hogy ilyen stílus, olyan stílus, én nem tudom. Szerintem főképpen a humán erőforrás a lényeg. Tehát, hogy milyen tanárok vannak egy adott iskolában, attól lesz egy iskola jó vagy nem jó. És minden iskolában vannak ilyenek is, olyanok is, meg amolyanok is nagyon jók, meg nagyon gyengék, meg a nagy közép, tehát a Gauss görbének a legmagasabb fokán, akik néha jók, néha rosszak. De én azt gondolom, hogy azért kell tenni az iskola vezetésének, hogy a tanárok minél aktívabbak legyenek, fejleszék magukat, és abba az irányba terelgetni a tanári kart, ami jobb az iskola, a gyerekek fejlődése szempontjából. Ezt tudom, hogy most ez így nagyon általános, de ha ebbe belemennénk, akkor holnap reggelig beszélgethetnénk. Tehát szerintem se ez se az, hanem mindebből kivenni a legjobbat. Röviden. Rendben, még annyit megszakítanak, hogy az ideális iskola esetleg, akkor majd kérem ne válaszolni, azt akkor majd felteszem egy következő kérdésben, mert itt inkább elment erre a poroszos másfajtára a kérdés. Köszönöm. Nem tudom, én nem vagyok ebben olyan szakember, hogy poroszos iskola, meg milyen iskola? Liberális vagy szabad iskola? Tantárgyválasztós iskola. Én azt látom, most eszembe jutott, hogy Magyarországon egy milyen érdekes vita alakult ki most, a poroszos iskola kontra, úgy hívják, hogy progresszív iskola, és az egyik oldalon van itt egy pár kolléga, akik talán ismerik a nevet, egyik oldalon például az MCCL Setényi Jánossal, a Rozsnyón sokszor megcsodált, megtapsolt Setényi Jánossal, aki a házi feladatok mellett, meg a poroszos hagyományok mellett teszi le a voksát. Másik oldalon meg olyan kiváló pedagógusok, mint Gyarmati Éva, Radó Péter, szintén Rozsnyón állva tapsolt emberek, akik meg a szabadabb oktatás, a liberálisabb oktatás mellett. Tehát én azt gondolom, hogy valahol az igazság azon középen van, és a legnagyobb bajom ezzel, hogy valahogy az iskolában ez a poroszos, meg progresszív iskola, tolakodik be a politika. Tehát a politika próbálja az iskolát kisajátítani, és akkor milyen kurzus van éppen, akkor most az a jó, ha konzervatívok az iskolák. Én azt gondolom, hogy az a jó iskola, ahol a tanuló jó érzi magát, és fejlődik. Egyébként a mindenféle mérésben ez jön ki. Nem az jön ki, hogy poroszos, meg liberális. Milyen az iskola légköre, milyen a törődés, az egyén a saját képességei alapján tud-e haladni, milyenek az intézmény eredményei. Ebben engem zavar az, hogy Magyarországon is fél ország egymásnak feszül most ebbe a poroszos, meg progresszív, mert már lassan az ember egy meccset nem kommentálhat úgy, hogy én kommentáltam a Facebookon a magyar válogatott teljesítményét az Európa-bajnokságon, hogy első két meccs után leírtam, hogy elég gyönge volt, és nem elég 15 percet focizni, és akkor a keményebb oldaltól megkaptam, hogy globalista vagyok, és már így is gyanús, hogy miket osztok meg. Tehát, hogy ez az iskolában, hogy beszűrődve, ez nem jó. Másik gondolat, ami eszembe jutott, Feri mondta ezt a PISA mérést. A PISA mérésnek annyi támogatója van, mint amennyi ellenzője. Egy csomó kiváló szakember azt mondja, hogy jó a PISA mérés, egy csomó meg azt mondja, hogy a PISA mérésnek metodikai, tartalmi, mindenféle szempontból rosszak az alapjai. Tehát azt mondom, hogy a PISA mérés biztos mutat valamit, de hogy egyértelműen most elájulni attól, hogy mi van. Én láttam egy videót egy konferencián, ugye az első helyen a Shanghai, a Kína, a Taiwan, a Dél-Korea, Szingapur bemutatták egy 15 perces videóban, hogy néz ki egy kínai bentlakásos iskola, ahol a gyerek fél hatkor kell,
fél hétkor reggelizik, fél nyolckor benn van az osztályba, fél hatig tanul, majd egy gyors vacsora után rohan a könyvtárba és éjfélig tanul. És az előadónak nagyon egyszerű kérdése volt, itt mi Közép-Európában, a mi kultúránkban akarnánk-e így tündökölni ilyen áron? És nem akarnánk. A harmadik dolog, ami eszembe jutott, hogy milyen a jó oktatási rendszer, és mit lehetne átvenni. Én szerintem minden oktatási rendszernek azért eléggé megvan a nemzeti alapja. Nem is véletlen, ugye, hogy a oktatás az nem Európai Uniós felügyelet alatt van. Tehát, hogy ennek vannak hagyományai, amik kialakultak. És minden oktatási rendszernek vannak hullámzásai. Mondok egy példát. Jó 10 éve, vagy 10-15 éve a finnországi oktatást éltettük. Most úgy néz ki, hogy a finnországi oktatás kicsit, mintha csúszna lefele. Néhány éve a lengyel oktatást csodáltuk, hogy előre törtek. A lengyelek most mennek vissza és csinálják vissza. Tehát, hogy ez ilyen hajóhinta is, és én azt gondolom, hogy nehéz ebbe, hogy melyiket lehetne átvenni, úgy, mint ahogy kisebbségi modellt se tudunk egybe átvenni, hogy mi lenne az ideális kisebbségi modell a politikában. Azt gondolom, hogy az a jó oktatási rendszer Szlovákiában, ami nekünk jó. Tehát ami eredményeket hoz, amit meg tudunk finanszírozni, fenntartani, ez az oktatásnak egy nagyon komoly problémája, hogy vannak álmaink, csak nincs mögötte pénz, ehhez gazdasági teljesítmény kell. Tehát én azt gondolom, hogy minden országnak a maga útján kell járni, miközben természetes, hogy buta az a ország, amelyik a jó példákat máshonnan nem nézi meg, nem nézi meg, hogy ez alkalmazható-e. De én azt gondolom, hogy nincs olyan modell, amit mi most átvennénk, és akkor hónaptól minden jól lenne. Már csak azért is, mert a oktatás egy nagyon bonyolult szervezet, egy nagyon bonyolult rendszer, ráadásul még merev is, lassú is. Úgy szokták rajzolni, hogy egy nagy tankhajó, ilyen, amit nehéz mozgatni. Most meg ilyen gyors csónakok kellenének, ilyen motorcsónakok. Hát ez egy tanulási folyamat. És akkor mit lennének ezek a, hogy is mondjam, ezek az át... mit lennének azok a dolgok, mik lennének azok az új változások, amik önök szerint hozzájárulnának ahhoz, hogy akkor így a szlovákiai oktatás jobb legyen, mint ugye a mostani állapotában. Ugyan már nemzeti országbeli specifikus oktatásról beszélünk. Ugye ideális oktatás úsznek sosem lesz, viszont ideálisabb lehet. Kezdhetem én. Szerintem az út, és egy optimális helyzet, amit beszéltünk eddig, hogy mik azok a dolgok, amiket át kell alakítani. Tehát, hogy hogyan kell abból a kézdoboz tudásokból a kompetenciafejlesztés, hogyan kell a személyre szabás fele menni. Tehát én azt gondolom, hogy ez az optimális állapot, ami fele lehet haladni. És ugye ebben most van is próbálkozás, tehát éppen egy kurikuláris, egy tartalmi reform, tehát hogy pontosan ezeket a kézcsomagokat bontjuk le, és inkább megyünk a személyre szabadabb oktatás fele. Tehát én ebbe látom ezt az irányt, hogy teljesüljenek azok, amit mondtunk, hogy az az egyén a saját képességei, készségei alapján. Hogy ebben mi a feladat? Hát ebben egy csomó feladat van. Ugye, amit az elmúlt 3 évben valahogy az oktatás irányítás megpróbált megcsinálni, hogy csináltunk új tanterveket. Tehát, hogy az új tanterveket jobban hozzáigazítani ehhez a célokhoz. Most én kritikusan azt mondom, hogy ez olyan fele-fele, tehát nem érzem, hogy jó sikerült. Én még kevesebb tananyagot, kevesebb előírást, több szabadságot igényelnék, de minden esetre elmozdultunk egy úton. Le kell rombolni azokat a kereteket, ahogy sok-sok éve az iskola működik. Azonos korosztályúak egy osztályba, ülnek a padba egymásnak háttal, pedagógus elől, tábla előtt, most 45 perc csöngetés magyar, szünet 10 perc, jön matematika. Ma már ezt a törvények megengedik, hogy ebből kilépjünk. Tehát egy csomó megoldás van, blokkosítás, tömbösítés, lehet, hogy az itt ülők nem tudják, nem kell ma már egy iskolában biológiának, meg kémiának lenni, lehet természetismeret, nem kell történelemnek lenni, meg polgári nevelésnek, lehet valamilyen társadalmi ismeret. Tehát hogy lehet integrálni ezeket a dolgokat. Lehet egy-egy tématerületet, egy-egy tudásterületet úgy kiváltani, hogy azt mondja az iskola, hogy nincs értelme ennek a heti egy órának, mert nem hatékony,
megszervezem egy hétbe projektba. Tehát, hogy bomlanak le lassan azért azok a keretek, amiben még mi jártunk iskolába. Itt ugye az a kérdés, hogy az egész rendszer kitart-e a lelkesedés, most még van egy lelkesedés, még úgy látom, hogy a lelkesedés még felszállóákban van. Tehát, hogy van egy lelkesedés, van mögötte támogatás, vannak mögötte pénzek, kezdeményezések, megjelent a mentorrendszer, a pedagógusokat segítő mentorrendszer. Számomra nagy kérdés, hogy kibírjuk-e szuflával, végigcsináljuk-e ezt, hogy nem fárad el a szakma, illetve hogy nem szól-e közben a politika. Ez mind a kettő ilyen izgalmas kérdés. Most abban vagyok optimista, hogy a elmúlt 34 évben már 3 vagy 4 ilyen oktatási reform kezdeményezés volt, Millennium, meg nem is tudom már mi volt előtte, Konstantin, Duskoli, még egyik se tartott 3 évig. Ez a mostani 2021-től már tart, és még mindig ívelőben van, és még soha nem volt ekkora támogatás mögötte, tehát azt gondolom, hogy most akár jó fele is billenthetjük az oktatást, de ebben mindenkinek megvan a felelőssége. Például vannak az oktatásügyben olyan csoportok, akikről nagyon keveset beszélünk, szokás mindig a pedagógusokról beszélni, Éva is mondta, hogy a jó pedagógus a alap, ez egy igaz, a nemzetközi mérés megmutatta, a világban azok a jó oktatási rendszerek, ahol jók a pedagógusok. Ez egy McKinsey-féle világcégnek a felmérése, tehát egy alap. De például milyen keveset beszélünk arról, hogy Szlovákiában, hogy milyen szerepe a fenntartónak, mi a szerepe a szülőknek, mi a szerepe az iskolatanácsnak. Én nagy iskolatanácspárti vagyok, sokat is dolgoztam, hogy menjen ez a rendszer, és vérzik a szívem, amikor azt mondják, hogy az iskolatanács egy gittegylet, amelyik 5 évben egyszer kaparja magát össze az igazgatóválasztáskor. Tehát, hogy ez azért decentralizáltuk az oktatást, hogy több felelőse legyen, és ez a nagy súly, az megoszoljék a szereplők között. És néhány szereplő most úgy érzem, hogy nem veszi ki ebbe igaziból a részét. Ugye az lenne a legrosszabb reform, ha a minisztérium eldöntené fönt, hogy mit kell csinálni, és úgy föntről megmondanák, hogy így kell csinálni. Ez nem fog sikerülni, és nem is akarunk. Azt hiszem, hogy aki itt van, senki nem akar ilyet. Úgyhogy alul is kell mozgolódni. A kettőnek valahol össze kell érni a két szándéknak. Igen. Érdekes dolgokat mondtál, Attila. Igen, lehet úgy is, hogy ne egymás után üljenek a diákok, és elől a tanár. Hát most nem hiszem, hogy ez olyan sokat változtatna. Lehet úgy is, hogy ne külön tantárgyak legyenek, hanem tantárcsoportok. Most én mindent általában átváltok személyes, tehát hétköznapi dologra. Kérdésem, van-e ilyen tanár, aki nem fizika, kémia, meg biológia diplomával rendelkezik, hanem 5-9-en, vagy 6-9-en most már, a harmadik ciklusba teszem azt, ő tud egy ilyen természettudományi tárgyat oktatni. Tudsz ilyen tanárokról? Tudsz ilyen egyetemről, aki ilyeneket képez, ilyen tanárokat? Szerintem egyelőre kevés van, tehát sokkal kevesebb, mint szükség lenne rá, de vannak ilyen tanárok, tehát például tudok olyan iskolát, ahol ez 10 éve így megy, mert egyébként, hogy ezt mondjuk meg, egy csomó szabály nem most keletkezett. Tehát az első reform 2008-ba indult, és most mindenki rácsodálkozik a mostanira, miközben a jelenlegi lehetőségeknek körülbelül 70-80%-a akkor is megvolt, lehet, hogy a lendület nem volt meg a háttértámogatás. Tehát, hogy tudok egyes embereket, vagy tudok olyan iskolákról, az, hogy az egyetemek hogy néznek erre, ez pontosan az egyetem az egyik felelős csoport. Tehát, hogy az egyetemnek ugyanúgy, Éva mondtad, hogy képes-e a diák egy önreflexióra. Képes-e az egyetem egy önreflexióra? Képes az egyetem megnézni, hogy 5 éve, 10 éve, 20 éve milyen pedagógusokat készítek fel és engedek ki? Képes-e ebbe változtatni? Én beszéltem egyetemi vezetőkkel, akiknek először nagyon nem tetszett ez, hogy ők ilyen tanárokat képezzenek, hogy aki egy ilyen tantárgy blokkot fog, ugye mert sokkal könnyebb úgy tanítani, hogy az egyetemen a irodák vannak.
hogy én földrajzos, én matikus, én fizikus, olyan, mint a tudományegyetem, vagy mint a tudományos akadémia, hogy minden ajtón egy-egy tudomány. A mai iskola meg ezeket akarja összekapcsolni. Hát én azt gondolom, hogy most az egyetemek kaptak egy csomó pénzt, ilyen 100 milliós nagyságrendben, hogy ők is szálljanak be ebbe a reformba, és csúnyán mondom, csináljanak ilyen pedagógusokat. Úgyhogy hát én remélem, hogy egy 4 év múlva, 5 év múlva, ugye ez a reform 2026-ba kezdődik, az azt jelenti, hogy 5 év múlva 2031-ben lesznek hatodikosak, vagy hatodikosak, tehát remélem, hogy addigra lesz már néhány száz pedagógus, aki ilyen tantár területet is fog tudni tanítani. Egyébként meg csak úgy zárójelben mondom, hogy egy csomó pedagógusnak az a véleménye, hogy azért mondjuk alapiskolában egy matika-fizika szakosnak, vagy egy biológia-kémia szakosnak képesnek kellene lenni azt a kicsivel többletet, azt a természettudományos dolgokat, hiszen most már nem is azt várjuk tőle, hogy ő a ismeretekben mindent tudjon, ő menedzseljen. Állítólag, és ez nagyon tetszik nekem, nem baj, ha bizonyos területeken a gyerek okosabb, mint a pedagógus. Én például azt látom, hogy az informatikában, az osztályban a gyerekek sokkal okosabbak, mint a pedagógus. És hát ez az új iskola, ahol a pedagógus megmeri kérdezni, hogy akkor hogy kell ezt a kütyüt beállítani, vagy hogy működik ez a rendszer. Szerintem az idő majd megmutatja, hogy úgy kell a világra nézni, hogy ilyen dobozokba, vagy ilyen globálisan. Én nekem minden esetre tetszik ez a globálisabb szemlélet. A kérdés az, hogy az egyetemek, a tanárképző főiskolák egyetemek megkapták ezt a társadalmi megrendelést, hogy akkor képezzetek nekünk ilyen tanárokat. Én minden éven ellátogat hozzám 3-4-5 egyetemi tanár különböző egyetemekről a Szép Magyar Beszéd országos fordulójáról. Dékánasszony is többek között. És akkor ez is volt közöttünk a téma, és erről beszélgettünk, hogy akkor lesznek-e majd ilyen képzések. Ők eddig még nem kaptak ilyen társadalmi megrendelést, hogy itt változtatni kell a tanárképzésen. Tehát csak ezért tettem fel a kérdést. Ez az egyik dolog. A másik dolog, hogy nem kell menedzselni, én matek-fizika szakos vagyok, és én nem szeretnék biológiát meg kémiát tanítani, ne haragudj Attila, mert szerintem, hogy tudok valamit menedzselni, amihez nem értek? Nem tudom menedzselni. Én nem, személy szerint. Ez az egyik dolog. Következő dolog meg, hogy jó, ez lesz az alapiskolán, és mi lesz tovább a gimnáziumban. Hogyan reflektálnak erre a középiskolák? Tehát majd a gyerek befejezi, tanul valamilyen természettudományi tantárgyat végig 9-ig. Aztán elmegy gimnáziumba, ott meg szembesül azzal, hogy ja, hát itt van külön fizika, kémia, biológia, és nincsenek megfelelő alapjaim például. És lehet, hogy akkor fog sikertelenséget átélni. Nem tudom, de ez is egy alternatíva lehet. Persze, én most nem arról beszéltem, hogy kész a rózsaszín állapot. Éva kérdésére, én nem tudok a kérdéseidre válaszolni. Én azt tudom, hogy, tehát kérdezted, hogy volt-e ilyen társadalmi megrendelés. Van egy ilyen támogatás most. Nem kényszerként szakadt az egyetemekre, hanem 100 millió euró támogatás formájában, hogy meg lehet próbálni ilyen új szakokat nyitni. Szerintem lesznek egyetemek, amelyek rá fognak állni, vannak akik ugye kivárók, akik majd később fognak. Tehát a társadalmi megrendelés parancs formájában nem jött meg. Ösztönzés formájában jött meg. Ugye ez a nálad lévő státnévzgyelávací program, ez az állami oktatási program is úgy kezeli egyelőre ezt a helyzetet, hogy az iskoláknak szabadságot ad, mész tantárgyak szerint, vagy mész integrált tantárgyak szerint. Természetes, hogy az az iskola, amelyik úgy látja, hogy bizonyos területen én nekem van egy olyan történelmesen polgárisom, aki tud egy blokkot tanítani, akkor fog blokkot tanítani. Az, hogy te nem szeretnél biológiát tanítani, természetesen, értem. Csak úgy zárójelben megjegyzem, nagyon magas az a szám Szlovákiában, ahol nem szakos oktat tantárgyakat. Tehát a igazgató az, hogy matika fizikusként nem akar biológiát, és mennyi ember tanít történelmet és nem történelem szakos. Sőt, még azt mondom, hogy mennyi helyen tanítanak matematikát meg fizikát, nem matematika szakosok. Tehát, hogy ez a probléma szélesebb, az lenne jó, ha lenne elég pedagógus, és hát el tudnánk efele mozdulni, hogy
hogy ilyen globálisabban tanítani. Igen, de nem ezt akarjuk, hogy szakképzetlen emberek tanítsanak, ugye nem az az ideális állapot. És akkor itt érintettük a jövendőbeli tanártársadalmat, akik majd hát kijönnek az egyetemekről, főiskolákról, ha lesznek egyáltalán elegen. Mert hogy odaértünk akkor, hogy vajon lesz elég tanár, lesz elég biológia vagy matek tanár például. Hát amennyit én tudok arról, hogy kik tanulnak most, meg hányan tanulnak, például az én volt iskolában, Sáfárik Egyetemen matematika tanári szakot, az síralmasan kevés. És ugyanúgy a fizika, meg kémia, meg nem tudom. Tehát nem az a baj, hogy nem lesz majd integrált természettudományi tanár, hanem semmilyen természettudományi tanár nem lesz. Úgyhogy ez a következő probléma, vagy esetleg aki elvégzi a tanárszakot, az meg nem megy be, nem áll be a katedrára, és nem kezd el tanítani. Tehát ez egy nagyon komoly probléma, és amint az elején is említettem, ezzel az éven bizony nagyon komolyan szembesültem, és akkor nem tudom sajnos kihagyni azt sem, hogy a fiatal pedagógusok egy részének a felkészültsége. 15 éve vagyok igazgató, soha nem küldtünk el fiatal pedagógust a pályáról, egészen 3 évvel ezelőttig, az sajnos. Az utóbbi 3 évben, 2 hónap után, a próbaidő után 2 fiatal pedagógust küldtünk el, mert esélyt nem láttunk arra, hogy felneveljük pedagógusként, olyan hiányos módszertani tudásokkal rendelkeztek sajnos, amit mi nem vagyunk hivatottak pótolni, és nem is engedhetjük meg magunknak azt, hogy a Máraiban ilyen gyenge felkészültségű tanárok tanítsanak. Tehát ez ma a jelen helyzet. És hála jó Istennek vannak fiatal, tehetséges és nagyon jó pedagógusaink, nem sok, de vannak olyanok, akik erre a pályára készültek, és tanítani akarnak, de nagyon-nagyon kevés. Rendben, köszönöm szépen. Elérkeztünk az utolsó kéréshez, aztán pedig átadom majd a közönségnek a szót. Szóval többször is megemlítődött itt ez a kurikulális vagy tartalmi reform. Maradnék kíváncsi, hogy önök szerint ez orvosolni fogja az oktatásnak a bizonyos problémáit, és különös tekintettem jön a Szlovákia-Magyar Középiskolások Szövetsége is végzett egy felmérést, és egy lobbizást azért, hogy a szlovák nyelvoktatás megváltozzon. Úgy ezért megkérdezem önöktől azt is, hogy önök szerint ezt a sokak által kritizált problémát, tehát a szlovák nyelvoktatásnak a hiányosságait, ez a reform meg fogja oldani, vagy inkább nem? Mi volt a kérdés első része? Tehát, hogy ez a kurikulális reform. Kurikulális reform meg fogja-e oldani az életünket? Nem az egészet, de hogy jó irányba halad, tehát, hogy mutat-e megoldást, mutat-e egy új irányt, ami önök szerint lehet haladni? Véleményem szerint igen. Azzal, hogy pontosan, ahogy előző válaszomat mondtam, még jobban megnyílt az a tér, az a keret, hogy az iskolának mekkora szabadsága van. Még inkább nyomulnak be azok az ösztönzések, hogy csináljátok a saját programotokat. Tudom, igazgatóasszony természetesen más szempontból, ugye látni kell kettőnk között, hogy az igazgatóasszony egy iskolát vezet, én meg egy ilyen oktatáspolitikai szakember vagyok. Tehát, hogy ő látja, hogy Kassai Máraira levetíti. De azt gondolom, hogy egy csomó üzenet, egy csomó impulzus, egy csomó lehetőség megy a kereteknek a tágítására. Biztos, hogy generálisan nem fog az megtörténni, hogy a kurikuláris reform részeként, akkor most már minden iskola jó lesz. Az fog történni, ami eddig is ment, nem tudom, abba egyet érthetünk-e, hogy az elmúlt 10-20-30 évben is egy csomó jó iskola volt. Egy csomó jó iskola működött, egy csomó jó iskola nemhogy elment az állami keretekig, hanem mindenféle próbálkozásokkal kifeszítette. Pályázatokkal, projektekkel, anyaországi támogatással, akár még a törvénynek a hullámzását is kihasználva. Tehát azt gondolom, hogy nem az fog történni, hogy a kurikuláris reform részeként minden iskola jó lesz, hanem az lesz, hogy azok az iskolák, ahol megvan a potenciál arra, hogy haladjanak,
talán még merészebben, nyitottabban, erőteljesebben haladhassanak. Én abban reménykedem, hogy a kurikulális reform azt fogja hozni, hogy a eltérés, a másság lesz az érték. Nem az, hogy legyenek ilyen egységes iskoláink, amelyekben pontosan mindenki levetíti a kurikuláris reformot. Eddig 45 perces csöngetés volt, most ha azt mondják, hogy jaj, milyen jó, 90 perces, akkor mindenhol 90 lesz. Tehát azt gondolom, hogy minden iskolának a maga potenciáliát kihasználva legyenek színes iskolák. A szlovák nyelvoktatás ebben, ugye én ebben ellenzék vagyok. Én nagyon sajnálom, hogy a szlovákiai magyarság folyamatosan a szlovákiai magyar iskolákban a szlovák oktatással foglalkozik, és ezzel egy kicsit a saját kalapunkba kakálunk, mert azt hirdetjük kifele, hogy a magyar iskola nem tanít meg szlovákul. És ezt pedagógusok, meg szakma, meg pártelnök, elmegy a pártelnök a oktatási miniszterhez, és a szlovák nyelvoktatásról akar beszélni. Hát mondjuk miért nem akar fontosabb kérdésekről beszélni? Tehát én azt gondolom, hogy miközben nem tagadom, hogy rossz a tanterv, rosszak voltak a tanítási módszerek, tapasztalatból tudom, 3 gyerekem ment végig a közoktatáson, de azt gondolom, hogy a szlovákiai magyar iskola jólétének ez egy szűk szelete. És még ami a szlovák kapcsán mindig eszembe jut, hogy lehet, hogy az a csallóközi gyerek, aki az egész környezetében szlovákot csak akkor hallhat, ha a tévét bekapcsolja, az lehet, hogy ha elkerül valahova, akkor az első vagy második, harmadik hónapban problémája van. De hogy fél év után nincs problémája, az engem az győz meg, hogy a magyar iskolákból, Csallóközből, Komáromból, Érsekújvárból munkanapokon reggelente óránként mennek a vonatok, és fölvisznek 15-20 ezer magyart Pozsonyba. Az egyik megy a kutatóintézetbe, a másik a minisztériumba, a harmadik a pékségbe, a negyedik takarítónőnek a kórházba, és mindenki a maga szintjén megtanulja azt a nyelvet. Tehát én nekem ez a szlovák nyelv fetisizálás ez nem. Azt gondolom, hogy a fontos, de ugyanúgy milyen érdekes, hogy soha nem kérdezzük meg, hogy fontos-e, hogy a magyar iskolákban jó legyen a történelem. Arról is keveset beszélünk, fontos-e, hogy a magyar nyelv, a anyanyelv jó legyen. Fontos-e a biológia, kémia. A szlovákot, mert a gyerek elment üzletbe, és rosszul ragozta a szaszit, amikor kért valamit. Át fog rajta menni. Igen, ezen lehetne vitatkozni, csak... Csak az van, tudod, Attila, hogy nagyon sokan... A szülők, még mielőtt a gyerek bekerülne a magyar iskolába, a magyar iskola rendszerbe, azzal a kifogással adja szlovák iskolába, hogy tanuljon meg szlovákul. És nem akarom én fetisizálni, meg egyáltalán mi tanárok se a szlovák nyelvoktatását, távol álljon tőlünk, nem arról van szó. A szlovák is egy olyan tantárgy, mint a többi. Csak kassán azért... Igen, nekem muszáj, én a saját iskolámról beszélek, de szerintem nem csak Kassán érvényes, hogy a szülőknek ez elvárása, hogy tanuljon meg szlovákul. És akkor az érettségizők pedig azt mondják, hogy jó, én inkább szaladok Magyarországra tanulni. És én, ha jól tudom, akkor a Csallóközből is nagyon sokan mennek Magyarországra, szerintem többen, mint keletről talán, vagy konkrétan Kassáról. És... Hát ez itt azért gond. Ne mondjuk azt, hogy nem gond, mert az. És erre hivatkoznak, hogy hát azért ott nekem majd könnyebb lesz magyar nyelven tanulni. Választom a könnyebbik utat. Tehát kétszer is ráfizetünk erre a dologra, akkor, amikor a sok magyar szülő szlovák iskolába adja a gyerekét azzal, hogy tanuljon meg jó szlovákul, meg másodszor, amikor érettségi után elfutnak az országból, és aztán már biztosan jönnek. Hogy mondjam, tehát én nem azt mondtam, hogy a szlovák nyelv nem fontos. Azt mondtam, hogy volt olyan osztálytársam, nem egy, Csallóközből, akik az Újvári Elektrón 4 mínusszal voltak átlökdösve. És ma a rendszerváltás után céget vezet, szlovákul beszél, tárgyal, járja a világot, tehát azt gondolom, hogy meg lehet tanulni. Kérdésem, hogy működik az,
hogy egy csomó felvidéki magyar, ahogy mondod, hogy megy Magyarországra, szerintem ugyanannyian mennek Csehországba. Hogy lehet, hogy egy gyerek, aki 18 évig magyarul tanult, magyarul érettségizett, elmegy Brünnbe, Prágába, és fél év után, lehet, hogy első fél évben még nem tudja, hogy mi a szudé meg a liché, megsúgják neki, hogy párné a nyepárné. Én voltam így, mert kihívtak matematikából, és mondták, hogy szudé a liché csíszlá, és nem tudtam, hogy mi az. És akkor egy szlovák lesúgta, hogy párné a nyepárné. Viszont jelentem, az első év végén már csehül vizsgáztam, és csehül beszéltem végig. Tehát én azt gondolom, hogy a nyelv az egy olyan eszköz, amit mindenki ott használ, ahol szüksége van rá. A pék a pékségbe, az agykutató a helyén. És sokszor szerintem ez egy alibi. Tehát rámondjuk, hogy azért adjuk szlovák iskolába, hogy megtanuljon szlovákul. Én egy csomó faluba láttam olyan az iskolák 50 éves évfordulóján vagy 60-on olyan táblákat, hogy mit értek el a magyar iskolából, és mit értek el a szlovák iskolából. És csodák, a szlovák iskolában menő magyar gyerekek semmivel nagyobb eredményeket nem értek el, mint a magyar iskolából. Tehát itt sokszor a szülőknek ilyen téves ambíciója. Az a baj, amikor egy anyuka, meg az apuka, amikor van egy 5 éves gyereke, eldönti, hogy azt szeretné, a gyereke miniszter legyen, és ahhoz a szlovák iskolán keresztül vezet az út, pedig nem igaz. Miniszter bármilyen hülyéből lehet. Ez igaz, Attila, amit mondasz, ez teljesen igaz. Csak amikor mi nem mentünk el Magyarországra tanulni, gondolom valahogy olyan évkorú lehetsz, mint én, vagy biztosan fiatalabb, azért nem mentünk el Magyarországra tanulni, mert nekünk nem lehetett elmenni tanulni. A mostani fiatalok pedig bárhova elmehetnek. És az egy tény, hogy nagyon sokan elmennek érettségi után Magyarországra, és Csehországba is, akárhova is, ahova. És csalóközből, ha jól tudom, információim szerint lehet, hogy még többen, mint például a Kassai Máraiból. Úgyhogy engem egy kicsit megrémiszt egyébként ez az új Rámcovi úcse, tehát ez a kerettanterv. És szerintem fontos, hogy a gyerekek megtanuljanak szlovákul pontosan azért, hogy legyen neki bátorsága, akárha kell szlovák középiskolát, mert mondjuk éppen nincs olyan magyar középiskola, amilyenbe szeretne menni. Egyre kevesebb keleten a magyar nyelvű szakközépiskola, tehát neki muszáj elmennie szlovák szakközépiskolába, és akkor tudjon ott megkapaszkodni, mert nem biztos, hogy csak majd diploma után fog kerülni olyan élethelyzetbe, amikor szlovákul kell kommunikálnia. Lehet, hogy 15-16 éves korába kerül majd olyan helyzetbe, és nekünk meg lehet, hogy abból indulok ki, hogy egy speciális helyzetünk van, amikor tényleg, tehát a negyedmilliós városban 2,4% magyar van, és tőlünk igen-igen nagy elvárás az, hogy a gyerek megtanulja szlovákul. És éppen Feri csinált egy felmérést ugye a szlovákkal kapcsolatban a gimnazisták között, és hát ott is bizony bevallották a diákok, hogy bizony nagyon, ez is az egyik indok, és nem csak a Máraiban csinálta, hanem országos szinten, hogy könnyebb tanulni Magyarországon magyar nyelven. És akkor azt gondolom, hogy ez a tervezet, ami itt van előttem, amit tegnap este töltöttem le, ez az új tervezet azt mondja, hogy eddig volt az alapiskolán 1-től 9-ig, a 9 év alatt a gyereknek a 45 óra a szlovákja, és most csak 37 lesz. Szerinted, mint diák, mit gondolsz, Feri? Jobb lesz ettől a helyzet? Nyilván nem, de talán még a beszélgetés végére annyit hozzáfűznék. Hát ugye azt is meg kellene nézni, hogy mi volt a 45-ben és mi van a 37-ben, mert ugye a tudásunk nem az óraszámok miatt rossz, hanem azért, mert a gyerekem másodikban egy olyan verset kapott, hogy én aki úgy gondolom, hogy tudok szlovákul, nem tudtam se elolvasni, se nem értettem, hogy mik azok a vrzga, meg brzga, és hogy ezt egy 7 éves gyereknek magyar iskolában miért kell. És a másik, de már csak így viccesen, nem csak iskolában lehet szlovákul tanulni. Én nekem a fiam nagyon jó tud szlovákul, elment Újvárba a foci csapatba, ahol minden gyerek szlovák volt, és a fiam megtanult szlovákul. Szóval ki kell menni játszani is, le kell menni a homokozóba is, meg el kell menni más klubokba is. Mi magyarok hajlamosak vagyunk kicsit bezárkózni is, akár még felnőtt korban is, pedagógusok között is. Tehát természetesen nem bagatellizálva a szlovák nyelv fontosságát,
De az, hogy valaki egy szülőként a szlovák miatt viszi a gyerekét Szlovákba, én ezt nagyon nagy hibának tartom. Rendben, köszönöm a beszélgetést, még talán egy kommentet hozzáfűznék, hogy szerintem azért lenne fontos a jó szlovák nyelvoktatás, mivel valószínűleg az életben, hogy az ember rá lesz szorulva, akkor tényleg azon az elvárt szinten meg fog tanulni, viszont itt a lényeg az, hogy nem mindegy, hogy mikor, hiszen minél hamarabb válunk valamiben jobbá, annál inkább előnyöket szerzünk a saját kortársainkkal szemben, és annál inkább lehetünk majd sikeresek az életben. Legalábbis ez az én véleményem. Most pedig akkor átadnám a szót a közönségnek, három kérdésre lesz időnk, és akkor várjuk igazából ott az úriember az első sorban. Jó napot kívánok, sziasztok, Takács Péter vagyok. 19 éves idén érettségiztem a Sános Gimnáziumban, és ugye ezzel kapcsolatban egy ilyen politikai tültető kérdésem volna önökhöz. Ugye nekünk az iskolánkba járt, Csaputovább az allusa, Ludovít Ódor, aki egyébként azt gondolom, hogy amellett, hogy az Új Szó és Napunk és egyéb progresszivális médiák által ugye magyarnak volt titulálva, nem tett semmit annak érdekében, hogy nekünk felvidéki magyarként, vagy egy etnikumként jobb sorunk legyen. Bocsánat, hogy a politikáról próbáljunk meg eltérni. Lesz mondom, Ódor úr is eljön majd szépen, és te oktatásra kérlek, hogy arra. De hadd folytassam végig. És ugye nekünk az iskola adminisztrációja gyakran volt az, hogy ő egy magyar személy. Emellett ugye az én iskola...